Tisztelettel köszöntöm Önt az Oktatási Hivatal nevében. Marosi Katalin vagyok, az Oktatási Hivatal pedagógus minősítési osztályának a vezetője. Az Oktatási Hivatal a pedagógus előmeneteli rendszer bevezetésétől kezdődően nagy figyelmet fordít arra, hogy az érintetteket, a pedagógus minősítési eljárásokban szereplő pedagógusokat felkészítse az eljárásban való részvételre. Ez a képzési anyag, amit Ön is meghallgathat, ezt a célt szolgálja, támogatva Önt abban, hogy a portfólióját megfelelően el tudja készíteni, konkrét javaslatokat adunk a dokumentumok tartalmára vonatkozóan, segítünk megérteni a minősítővizsga minősítési eljárás folyamatát, az abban résztvevők feladatait, és így konkrétan az Ön feladatait is. Ezt a munkát a területileg illetékes pedagógiai oktatási központ által felkért szakértők segítik. A képzési anyag elkészítésében, átadásában, bizonyos esetekben online egyeztetésen segítik az Önök felkészülését. Ehhez mindenkinek nagyon jó munkát kívánok! Az első rövid prezentáció a 2025. évi eljárásra vonatkozó információkat tartalmazza, a legfontosabb határidőkkel, az Önre vonatkozó dátumokkal. A pedagógus minősítési eljárásokra vonatkozó szabályokat 2024. január 1-től alapvetően 2 jogszabály tartalmazza. A fő szabályokat a pedagógusok új életpályájáról szóló 52. törvény, míg a részletes végrehajtási szabályokat a 401/2023-as kormányrendelet. A pedagógus minősítési eljárásoknak fontos dokumentuma az útmutató, amely a jogszabályi rendelkezésekre épül. Ennek tanulmányozása feltétlenül szükséges a felkészülés folyamatában. Az útmutatók változásáról és várható megjelenéséről a későbbiekben adok tájékoztatást. A következőkben a 2025. évi eljáráshoz kapcsolódó határidőkről szólok. 2024. február végén jelent meg a 2025. évi eljárásra való jelentkezés dokumentációja az Oktatási Hivatal felületén, amely összefoglalta a különböző fokozatokra való jelentkezés feltételeit. Ön a jelentkezését 2024. március 31-ig adhatta le az igazgatójának, aki ezt április 15-éig rögzítette az Oktatási Hivatal informatikai felületén. Abban az esetben, ha valami eltérést tapasztal az ön által megjelölt adatok és a felületen rögzített adatok között, akkor ezt az eltérést május 10-éig jelezhette az Oktatási Hivatal. Ezt követően az Oktatási Hivatal megvizsgálta a kérben található, valamint a jelentkezéskor megadott adatok, feltöltött dokumentumok alapján, hogy ön megfelel-e az eljárásba való bekerülés feltételeinek. A miniszter döntését követően 2024. július 2-án értesítést küldtünk a bekerülés tényéről, tájékoztatva az érintett pedagógusokat, nevelőoktató munkát közvetlenül segítőket, illetve intézményvezetőiket. Az első nagyon fontos határidő a bekerülést követően a portfólió dokumentumjának elkészítési határideje. 2024. november 25-éig kell az Oktatási Hivatal informatikai felületére feltölteni a dokumentumokat. Az eljárási díj fizetési kötelezettségről külön levélben tájékoztattuk az érintetteket. Minden olyan pedagógus, minden olyan eljárásba bekerült személy eljárási díj fizetésre kötelezett, aki ismétlő eljárásban vesz részt, vagy nem kötelező eljárásban vesz részt. Nem kötelező minősítési eljárás 2025-től kezdődően a pedagógus 2, a mesterpedagógus és a kutatótanár fokozatot, illetve a mesterpedagógus és kutatótanár fokozat megújítását célzó eljárások. Az Oktatási Hivatal a minősítési eljárások szervezését december 15-ig végzi, illetve ezt követően természetesen folyamatosan végzi ezt a feladatot. December 15-éig minden olyan eljárás látogatási időpontja publikálásra kerül, amely megfelel a szervezési feltételeknek. Ahogy említettem, a szervezés a későbbiekben folyamatosan történik, egyes adatmódosítások, az eljárásban résztvevők akadályoztatása esetén az előzetesen kijelölt időpont törlődhet, és aztán ez a későbbiekben más időpontra újra szervezésre kerül. A minősítések lebonyolítására 2025.
február és december hónapok között kerül sor, természetesen a szünetek figyelembevételével. Rendkívüli esetekben lehetőség van az eljárások 2026. június 30-ig történő lebonyolítására. Ez az átsorolás, a magasabb fokozatba sorolás időpontját azonban nem befolyásolja. Akik 2025. január és június hónapokban minősülnek, az ő esetükben a magasabb fokozatba sorolás dátuma 2025. szeptember 1-e, akik pedig az őszi időszakban, illetve esetleg a 26-os évre átnyúló időpontban minősülnek, az ő átsorolási dátumuk 2026. január 1-e. A pedagógus minősítési eljárásba bekerült pedagógus egyik legfontosabb feladata a portfólió dokumentumainak elkészítése és feltöltése az Oktatási Hivatal informatikai rendszerébe. Ennek határideje 2024. november 25-e. Felhívom a figyelmét arra, hogy abban az esetben, hogyha a portfólió feltöltés nem történik meg határidőre, akkor az Oktatási Hivatal sikertelen tanúsítványt állít ki az eljárásra vonatkozólag. A 401/2023-as kormányrendelet 53 szakasz 1-es bekezdése, valamint a 3/F melléklete határozza meg a portfólió kötelező dokumentumainak a körét. A különböző munkakörökre, egyes intézménytípusokra speciális szabályok vonatkoznak. Kérem, hogy egyrészt tanulmányozza a jogszabályban foglaltakat, másrészt pedig a dokumentumok elkészítéséhez az útmutató, illetve egy-két kiegészítő útmutató az, ami segítséget adhat. Felhívom a figyelmét arra, hogy a jelentkezéskor megadott munkakörnek, tantárgynak vagy egyéb specialitásnak megfelelően kell a portfólió dokumentumait elkészíteni. Abban az esetben, hogyha a foglalkoztatásában valami változás történt, vagy a jelentkezési adatokhoz képest már más munkakörben, vagy munkakörén belül más tantárgyban végzi feladatát, akkor mindenképpen módosítási kérelmet kell küldjön az Oktatási Hivatalnak. Az ön által aláírt módosítási kérelmet a területileg illetékes pedagógiai oktatási központ e-mail címére kell eljuttassa. A minősítési adatoknak egyeznie kell a KIR személy nyilvántartásban rögzítettekkel, illetve egyeznie kell a portfólió felületre feltöltött dokumentumok foglaltakkal. Abban az esetben, hogyha a változás a portfólió feltöltését követően történik, akkor az Oktatási Hivatal újból megnyitja a portfólió felületet az ön számára 30 napos időtartamra. Ezen időszak alatt van lehetősége a dokumentumok módosítására, és hát természetesen a látogatás szervezése, lebonyolítása már az új adatok alapján történik. Alapvető információ az, hogy a minősítés során minden pedagógusra egységes nyilvános szabályok vonatkoznak. Bölcsőde, minibölcsőde és gyermekvédelmi intézmények esetében a területért felelős miniszter hagyja jóvá a pedagógus értékelési eszközöket, míg a többi nevelési oktatási intézmény esetében a végrehajtási rendelet mellékletei tartalmazzák ezeket az alapszabályokat, szempontrendszert. A 2025. évi eljárások esetében az útmutatók, segédanyagok véglegesítését követően nyitjuk meg a portfólió felületet. Az útmutatók tartalmazzák a dokumentumokra vonatkozó előírásokat, meghatározzák a minősítőbizottság tevékenységét, különös tekintettel arra, hogy a tagok milyen módon vizsgálják a kötelezettségek teljesítését. Vizsgálják azt, hogy a pedagógus a 9 kompetenciában megfogalmazott tevékenységeket milyen szinten, milyen gyakorisággal, milyen tudatossággal végzik. Az útmutatók kidolgozása folyamatban van, illetve véglegesítése folyamatban van. A korábbi évekhez képest változás alapvetően a tartalomban nem történt. A korábbi útmutató iránymutatásai alapján a dokumentumok elkészítése megkezdhető. Ez alól a bölcsődei terület a kivétel, ahol jelentősebb változás várható, az érintett pedagógusokat erről külön levélben tájékoztatjuk. Van az esetben, ha ön pedagógus 2. fokozatot célzó minősítési eljárásban vesz részt, mivel ez nem kötelező minősítési eljárás, ezért a jelentkezését visszavonhatja, legkésőbb a védésnapját megelőző napig. Felhívom azonban a figyelmét arra,
hogy a korábbi határidők teljesítése, így az eljárási díj befizetése, a portfólió feltöltésre vonatkozó határidő teljesítése ekkor is kötelező. Ha ezeket a tevékenységeket, feladatokat menet közben nem teljesíti, akkor az Oktatási Hivatal a jogszabály alapján kiállítja a sikertelen tanúsítványt az önminősítési eljárására. A sikertelen tanúsítvány kiállítását követően az eljárásból visszalépni már nem lehet. Tehát nyomatékosan itt is felhívom a figyelmét arra, hogyha egy-egy határidőt nem tud vagy nem kíván teljesíteni, akkor még a határidőt megelőzően, a határidő lejárta előtt jelezze visszalépési szándékát az Oktatási Hivatalnak aláírt kérelemben. Az eljárással kapcsolatos technikai, szakmai kérdések esetén minden esetben a területileg illetékes pedagógiai oktatási központhoz forduljon. A kollégák segítenek validációval, felületek használatával kapcsolatos kérdésekben, illetve eljárásrendi és szakmai támogatást nyújtanak a pedagógus minősítési eljárásokhoz. Bármilyen kérelem benyújtásakor a levelében tüntesse fel nevét, oktatási azonosítóját, szükség szerint intézményét, pontosan fogalmazza meg a problémát, kérést, és természetesen szerepeljenek az aláírások, az ön aláírása, illetve szükség szerint az igazgató aláírása, és hát amennyiben szükséges, csatolják az igazoló dokumentumokat és csatolja az igazoló dokumentumokat is a levélhez. Nagyon fontos lépés, hogy az esetleges munkakör, tantárgy, személyes adatok változását a kér személynyilvántartásban is rögzítsék, ennek átvezetését a kérelmek elbírálásakor mindenképpen vizsgáljuk. Az eljárással kapcsolatos eseményeket ön a saját oldalán, az Oktatási Hivatal honlapjára belépve a saját oldal pedagógus menüpontjában követheti, tájékozódhat a minősítési eljárásával kapcsolatos aktuális információkról. Biztos vagyok abban, hogy az összeállított képzési anyag, az Oktatási Hivatal honlapjáról hamarosan elérhető útmutató, illetve az ön intézményének pedagógusai, igazgatója, mentora támogatásával sikeresen fel tud készülni minősítővizsgájára, minősítési eljárására. Ehhez nagyon sok sikert kívánok!